Mosolynapot kívánok! Ez a 35 perces hanganyag egy előadásom végén hangzott el, 13 ember és köztem. Különböző kérdéseket tettek fel, erre válaszoltam. Ugrai Éva vagyok, 30 éve foglalkozom emberekkel, emberek szellemi, lelki, testi épülésével, és ezáltal természetesen én is épülök. Fogadjátok szeretettel! Amikor arról beszélünk, hogy beavatottság vagy beavatottsági szint számérettség. Igen. Erről beszéltünk. Igen. Az, hogy beavatott, hogyan értjük? Régebben ez alatt azt érték, hogy a titkos tanok tudója. Tehát a titkos tanokban való beavatottságot jelent. Azáltal titkos? Vagy egy publikus mindenki számára. Mi alapján van szűrés? Rém egyszerű. Vannak olyan emberek, akinek én most elmondok egy rakás információt, és dunsztja nincs, hogy miről beszélek, akkor minek beszélek, nem? Ez így igaz. Tehát ez, ami ugye le van írva, hogy akinek füle van, hallja meg. De csak azt hall meg bizonyos dolgokat, aki már azon a színvonalon van, vagy azon a szinten van, hogy ezt meg tudja hallani. Egy óvodás korú gyermeknek a magfizikáról azt gondolom, hogy felesleges értekezés működik. Erről beszélek. Tehát aki kíváncsi, befogadó, szeretne beavatott tudással, nem tudom, rendelkezni, vagy nem is rendelkezni, hozzáféréssel rendelkezni. Igen, induljon el önmagán belül befelé, és oda fog érkezni. Erre mondtuk azt, úgyis, mint önismeret. Igen. Erre hallod azt sokszor, hogy ami kint az lent, ami fönt az lent. Igen, ez a szél. Távolás marad, én ezt már annak idején leírtam, nagyon jó. De nem megyek el odáig. Szent György Albert is többször elmondta, hogy a mikrobiológián teljesen mindegy, kintről befelé vagy bentről kifelé indulsz. Tehát mindegy, hogy a szervezeten belül indulsz, vagy a világegyetemben indulsz, ugyanoda fogsz elérni. Igen. Mi a helyzet a déjà vu érzéssel? Ugye amikor az ember... Nagyon sokszor nagyon sok fajta oka lehet. Leggyakrabban azt szokták mondani, hogy igen, mert ha devatarabbi érzésed van, akkor azért, mert bizonyos helyen, bizonyos időben ezt már te végigcsináltad végig. Igen, lehet ez is egy ok. Azért mondom, hogy aki bizonyos szellemi érettséget elér, azoknak azért úgy ezek jönnek. De lehet más is, mert vannak olyanok, ugye a középkori emberek, hogy 15 érzékszerve volt, a mai emberek javán 50, amennyiben valamelyik egyéb érzékszerve nyiladozni kezd, létezik olyan is, hogy bizonyos idősíkot elhagyva egy másik idősíkról visszapillantasz, és ugyanazt látod még egyszer. Hát azért mondom, hogy ennek nagyon sok oka van. Bocsánatot kérek! Nagyon, ez elmaradt, másképp van az a szint, amikor nem, tehát hogy a fizikai síkot nem csak felül emelkedik rajta az ember, hanem elhagyja, és teljes mértékben elhagyja? Pontosítsuk, hogy mit kérdezel. Hogy, pontosan mi az, amit kérdezel, mi az, amire kíváncsi vagy? Arra vagyok kíváncsi, hogy az egyéni, a kollektív, bármilyen szintű fejlődésnek emberileg van az a magassága, amikor a fizikaitól teljes mértékben elválik és más síkokra megy. Tehát igazából arra vagy kíváncsi, hogy az ember a materiális testét képes-e lebontani, és szintisztán energiatesttel tovább menni? És ezt fenntartani... Akármeddig. Igen. Ezt csinálták a maják. Amit legismertebben, mások is, de mondjuk ők a legismertebben. Úgy hívjuk, hogy kozmikus tudat. Amikor már valaki kozmikus tudattal rendelkezik, akkor képes mondjuk egyszerre 3 helyen is teljesen fizikai valóságban ott lenni. Tehát mondjuk az egyik teste az New Yorkban egy betegágyon simogatja Józsikát, másik az Tibetben a lámák között levitál 6 méter 14 cm magasan, a harmadik részen a Muszi Dunában. Na ezt hogy lehet elérni? Hát, ez olyan. Mert ez a legcoolabb dolog. Egyszerűen orgások, foglalkozok a lányommal, és természetesen valami hasznosabb is.
már nem lesznek ilyen problémáid. Igen. Sejtettem. Igen, ezt kozmikusnak. Mondjad. Nekem ez a bősökkel kapcsolatban lenne egy kérdésem, hogy valaki ilyet észlel, az mondjuk egy figyelmeztetője, hogy legyen tudatosabb, akármivel kapcsolatban, mivel vagy épp egy megerősítés, hogy amit csinál. Ez mindig attól függ, bocsáss meg, hogy felbeszakítlak, ez mindig attól függ, hogy mi az, amit átél, és ki. Mert lehet, hogy ha azon a szituációtól élünk át érted, akkor nekem teljesen más fog mondani, mint neked. Mindig azt kell megnézni, hogy mi történik, kivel történik, és milyen szituációban. Tehát, hogyha egy példát mondasz erre, mondjuk az akkori érzelm, és itt nagyon fontos megjelent, erre majd még ki szeretnék térni, az érzelmei. Tehát, hogyha te ahhoz a dologhoz valamiféle örömöt, vagy előtte kétségeid voltak, én is kérek szépen egy fél pohárra, előtte kétségeid voltak, vagy előtte bánatos voltál, vagy előtte azt mondtad ki magadnak, hogy nagyon szeretném, hogyha végre már tudnám, hogy ne erre kell mennem. És akkor jön egy déjà vu érzésed, akkor az biztos, hogy útmutatás, vagy megerősítés. Tehát azért mondom, hogy ez, köszönöm szépen, ez teljesen attól függ, hogy te mit társítasz, de azért mondom, hogy egyedi. És a... Ő megjelent. Ja, bocsánat. Én illedelmes vagyok, tudod. Oké, parancsolj. És az álom. Erre akartam elkérdezni, átjön. Mondom, álom. Igen? Álom. Mi történik álmomban, amikor megélek bármit az álmomban? Bármit élsz meg, vagy azt éled meg, amit megterveztél? Tessék? Bármit élsz meg, ez egyébként most már nem azért, de jó, mindegy. Bármit élsz meg, vagy azt éled meg, amit megterveztél. Nem azt éled meg, amit megterveztem. Na, mert én úgy álmodom. Igen? Én egy szürreális álomba csöppenek mindig bele. Nagyon jó. Mit szeretnél vele elérni? A szürreális álmomban? Fogalmam sincs. Akkor miért ezt éled meg? Nem tudom. A nem tudom, az nem a felelősségvállalási kategória, azt azért remélem. Szeretném megtudni, de jelenleg nem tudom. Jó. Tehát az álmok is tervezhetők. Az álomnál egyszer tudni, ilyenkor általában a fizikai test pihen, van egy karmikus szál, amit a tisztalatok általában egy ezüst színű szálnak látnak, a bal oldalon van általában. A szív van összeköttetésben, és energetikai testeket köt össze. Most abba, hogy ebből hány van, és milyen színűek, és milyen, ebben nem menjünk bele, mert akkor holnap után esélykünk egy folytába. Maradjunk annyiban, hogy ez az, ami tulajdonképpen a Földhöz köt. Abban a pillanatban, hogyha ez az energetikai szál elszakad, abban a pillanatban meghútál, mert az ilyen. Akkor, amikor Jézus Lázát föltámasztotta, gondolom a Bibliában mindenkinek ismerős, akkor nem tett többet és nem tett kevesebbet, mint ezt az energetikai szálat helyreállította. Tudnék, az emberi test úgy van megalkotva, hogy az energiatestek, azok egészen közvetlenül az energiatest, az még 40 napig él egyébként klinikailag észlelt és kimondott halál után. A fizikai halál után még 40 napig vissza lehet hozni bárki. Aki erre képes. 40 napon feltámadott. Ha igen, de hogy igen, de... Tehát 40 nap. Ugyanezt szoktam én akkor javasolni, amikor valakinek nagyon közeli hozzátartozója a váldimenziót és megy el, hogy 40 napig nem kéne elővenni a fényképét, és nem kéne nagyon kapcsolatot teremteni vele gondolati úton sem, nem könnyű megcsinálni. Utána pont most egy éve, 30 éves a pályán, ezt pontosan tudom, hogy nem könnyű megcsinálni, de mégis meg kell csinálni, azért, hogyha nem akarom, hogy a Föld légterébe, illetve abba az energiamezőben maradjon, ahol most legtöbb esetben azt mondják, hogy jönnek a csodák. Erről írtam egy cikket a honlapomon, ha érdekel, hogy olvashatok el. Az azt mondja, hogy csoda. Akkor tulajdonképpen ezek a úgynevezett szellemek, ezek mik vagy kik? Tehát ha így nézzük. Ez egy borzasztóan érdekes kérdésfeltevés. Mi az, hogy kik a szellemek? Én igazából úgy vagyok vele, hogy nem hiszel bennük? Nem azt mondom, hogy nem hiszek bennük, inkább úgy vagyok, nem tudom, hogy higgyek-e, vagy ne higgyek-e bennük. Mert még pont 8 éves voltam, amikor erre én kísérleteztem. Következő történt, hogy én nekem a nagyanyám volt a
első komoly spirituális mesterem, és ő nekem mesélt a szellembirodalomról, és egy 8 éves gyereknek minden vicc új. Elvégére ültem a fürdőkádba, eddig habokba, és mondtam, hogy hát a szellembirodalom létezik, akkor kapcsolódjon le a villany és lőn. Úgyhogy körülbelül olyan 897.312 decibellel ordítottam, hogy és aztán rohantak be, hogy mi történt éppen összedőlt. Tehát 3 napig, nem mondom, 3 napig hívtak villanyszerelőt, hívtak, nem tudom, hogy milyen érnököt, senki nem tudta. Az égő teljesen, tehát az izzó az abszolút működőképes volt, a vezetékekben nem találtak hibát, semmi problémát nem találtak, de 3 napig nem lehetett villany kapcsolni. Se lehet kapcsolni, tehát semmi nem működött. És ugyanabban az időpontban, amikor én elkezdtem ordítani és a szellembirodalommal viccelődni, vagy kérdezni, hogy na abban a pillanatban 3 napig felkapcsolódott. Nekem ez azért bizonyíték volt. Én szeretnék megosztani, soha nem osztottam még meg ennyi ember előtt, de úgy látom, hogy lehet. Ti vagyok, 25 éves, és nem iszom 2 hetet. Ez most nem lehet. Másfél. Sok. Tényleg ez egy olyan dolog, amit igazából így visszagondolva még én sem hittem el, csak így van egy emlékem, és tudom, hogy ez megtörtént. Tényleg 1-2 embernek meséltem csak róla. Még a házunk az temetőre épült, és a környezetünkben 4 ház. És hát volt egy olyan élményem, körülbelül 10 éves koromban, hogy mi államban voltam, tehát semmi másra nem emlékszem, csak az egyik pillanatban leesek a földre. És gyakorlatilag egy fél métert az a régi típusú ágy, ugye az, ami ilyen tömörfából van, meg 4 lábon áll, tehát ráadásul padlószíneket 10 évesen néz megmozdítani, ez fél métertig kivágott a falatól. De jó, végre nem rögnek ki. Miért van az, hogy az által, bocsánat, Mit kezdtél, bocsáss meg, mi történt akkor benned, veled? Hát igazából 3 óráig feküdtem mozdulatlanul és pityegve, mire reggelbe jött az anyukám fölkelteni, és jól eszedett, hogy miért húzogatom az ágyat éjszaka, hogy én alszok. Aha, értem. És édesanyának nem mondtad el? Édesapádnak se? Magyarul felnőttnek nem mondtad el? Nem. Mit kezdtél erre az információt? Hát igazából nem akarok mindegyik oda nem menni, de több ilyen élményem is volt, de ez volt talán ami fizikailag így Tehát akkor eredetileg... így megijesztett igazából. Hány éves voltál akkor? Körülbelül 10. Aha, elhiszem. Feltételezem, hogy olyan nagyon nincsenek kétségeid, hogy nem csak mi létezünk ezen a bolygón. Sőt. Oké. Mi volt a kérdés? Tehát ez, hogy ez... Bocsánat, mondjál? Nem tudom, hogy ez miért. Hogy ez miért történt, vagy nem tudom igazából. Előtte ti játszottatok. Szellemes mit gondolom. Hát, inkább ilyen kíváncsiskodás volt ez. Ez a... Majd ez a Jenny visszatért, tehát az erőben nem. Mi volt ez a játékos? 2 másik fiúval. Hát ez egy jó kérdés. Hiszen majd azért érdemes lesz elgondolkodnod, mert valószínűleg kapod meg a választ. Nem lesz számomra nézkel. Nem is kell, hogy egy nappal az ővel elégre. Szóval én Nekem ennyi például... elég rád. Én úgy gondolom magamról, nekem nem kell ezt látnom, hogy én ezt tudjam, hogy van, és simán csak elfogadom. Tehát miért, mert... Nagyon jó. Odaértünk, hogy híd. Tessék, hogy? Odaértünk, hogy híd. Igen. Milyen híd? Tessék? Mi a hit? Mi a hit? Mi a hit? Mi a hit? Egy tapasztalás útján való meggyőződés, nem? Nem kell feltétlenül hozzá tapasztalás. Akartam mondani, ha te azt hiszed el, amit nem látsz, akkor hol a tapasztalás? Hát valószínűleg azt valahogy úgy megtapasztaltam, hogy te Mondj erre nekem egy tudatosan... példát, légy szíves. Hát a gravitáció. Hiszed, hogy van gravitáció?
megfordul, hát azt úgy definiálják, hogy gravitációt, tömegmozgást mondjuk. Így, nagyon jó. Ki mondjál másik példát? Hát, igazából bármi. Amíg a gravitációban ilyen módon hiszel, addig nekem ne állj neki levitálni, van nagyon. Nem, a Matrixban nincs kanál. Nem Matrix. Nem érted? Csak hiszen a levegőt érezzel. Minden működik, amiben hiszel. Pont idáig erről beszéltünk. Hogy mindaz működik, amit hiszel. Hát ha azt mondod, hogy te itt és most képes vagy a gravitáció törvényének ellen tudod levitálni, tehát a földfelszínen fölé emelkedni külső erő behatása nélkül, magyarul önerőből, akkor legyőzted a gravitációt. Élő, működő, létező dolog. Vannak Tibetben olyan szerzetesek, akik mai nap is csinálják. És mínusz 40 fokba egy számos olyban levitálhatnak, jól érzik magukat, izzadok. Igen. Hányféle energia formáról beszélünk, ha azt nézzük, hogy van az éteri elektromos energia, Igen. asztrális valami, magnetikus energia, és igen. rendszerező, ezek hogyan néznek? Energetikai rendszerekről beszélsz, és az nagyon sok van. Elmondtam azt, hogy induljál belülről kifele, vagy kifülről befele, oda fogsz jutni. Amikor azt mondom, hogy van 7 csakrád, 7 csakrád, 7 fő csakra, akkor ebben azt is mondtam, hogy van 7 fő olyan energiaáramlás, aminek millió mellék energiaáramlásai vannak, vagy 7 szintje, és mindegyik hatványon mozódik. Tehát az atma szintet, Isten szintjét nevezzük a legmagasabb szintnek a jelenlegi tudásunk szerint. Szeretném, hogyha nem személyiségteléd meg, tehát nem arról szólok, amikor Istenről beszélek, hogy aranytrónuson ülő bácsi, hanem a logoszról, az istenségről beszélek, aminek a tisztánlátók az energetikai szintjét feketének látják, és nem azonos avval a feketével, amivel a Krampus szokták apostrofálni. Ez egy nagyon mély, bársonyos, nagyon kellemes fekete szín. Közben a csakrák színeit látod, és akkor a 7 fő csakrának a színét, ha alulról fölfelé nézd, akkor úgy az emberi szervezetet is látod benne. És innentől kezdve akkor az, hogy fekete, az azért távolság. Igen. Előbb nagyon elmélyültünk ebbe a hitbe, meg nem hitbe. Tehát az lett volna a kérdésem, hogy miért van az, hogy zömében csak gyerekek legalábbis kapcsolatuk. Tehát a gyerekek, ugye a gyereknek az egységélménye az még nagyon közeli. Amikor a gyereknek születik a földje, akkor általában azért sír szegényként, mert kiszabadították vagy kiszabadította saját magát teljesből, tökéletesből. 7 éves koráig a gyereknek nincs kialakult aurája. Az édesanyja aurájával védekezik. 7 éves koráig? 7 éves koráig. 7 éves koráig nagyon tiszták az energetikai kapcsolatai különféle rendszerekkel, és nagyon sok esetben a kedves felnőtt, aki fogalma nincs, hogy mit csinál, tehát tudatlanságból, ez a kezdj el nevelni, amit egyébként lehetetlen, mert genetikai szinten hozza az adottságait, tehát vagy van benne, ha erre hajlam, vagy nincs. Időlegesen meg lehet változtatni, nevelni gyereket nem lehet. Ezért a gyerekekkel. Igen? Ja, azt hittem, bocsánat. Van-e még kérdések? Igen, nekem 2. Igen. Az egyik az, hogy a hit meg, hogy nem létező, meg létező dolgok, és hogy teremtünk magunknak valóságot. Mi a Zsófi emlékszik rá, tök jó, hogy itt van egyébként, mi sokszor játszottuk az gyerekként, láttuk anyáink, fogdostuk a gyíkokat, és versenyeztünk, ki fog meg többet. Aztán volt, amikor már annyira megszerettek minket, hogy ugyanazt letettem este, következő nap reggel felvettem ugyanonnan. De miért van az, hogy mindig csak akkor fogtam, és nyertem én meg 3 gyíkfogó csatáit, ha mindig azt mormoltam magamban hangosan, hogy úgyse találok, úgyse a tagadást. És mindig akkor jött, ha viszont azt kértem, hogy hagylássam, akkor sose. Ha horgászom és kapás van, és már nagyon unom, hogy 5 óráig nem történt semmi, és azt mondom, úgyse fogok hadd, és már bólint az cucc, de azt mondom, hogy figyelj, most fogok fogni egy jót, 5 napig ott ülhetek, és száradhatok csontvázra a csónakba, akkor se történik semmi.
Milyen lenyomatot hoztál el? Az úgyse, ez neked mit jelent? Erre nem tudok most válaszolni. Ki van mögötte? Erre sem. Majd ha aktuális, tudod meglátogatni és megbeszélni. A másik, hogy olvasok egy könyvet, most már szerintem 8-szorra vagy 10-szerre, és nem csak én olvasom, ebben a teremben többek is olvassák, nem miattam, hanem merre olvassák. Igen. És akkor sem értettem az első 7 alkalommal sem, de mindig megígértem magamnak, hogy utána nézem és jól átadáztam a dolgot. Most viszont addig nem megyek tovább ezen a fejezeten, amíg meg nem értem, hogy mi a feladatom vele. Ez pedig a 10 fizetés. Igen. És az az érdekes, hogy van most a környezetemben egy olyan, tegnap előtt beszélgettem egy hölgyel, aki úgy nőtt fel Erdélyben, hogy 25 éves koráig folyamatosan 10 fizetett, és majdnem, hogy a székely magyar földön ők voltak a leggazdagabbak. Abba hagyta, átült Magyarországra. Itt már nem fizetik. Itt nem fizetett 10, és egyre szarabb lett az élete, sőt annyira, hogy most aztán semmi pénze nem maradt ételre sem. 2 hónapja előről kezdte itthon. És azóta működik az. És érdekes módon, hogy minden hónap 10-ig minden olyan vagyon beáramlik hozzá, ami korábban 4-5 hónap alatt összesen. Jó. Akkor, amikor bármiknek bármilyen rendszerességgel, de rendszerességgel fizetsz, akkor mi történik? Adsz. Bejutottál egy energiállást. Oké. És hogy ez 10 vagy 20 vagy 50, ez most csak az a te dolgod. 10, mit? Tehát most hogyan a beáramló jövedelmet 10%-át. A jövedelmet 10%-át, ez a régi, ez a de hogy hova fizeted, az mindegy? Nem. Pont erre akarok rákérdezni. Mert én nem tudom eldönteni, hogy én hova fizessem. Jó, erre szokták azt mondani, illetve az indiaiak azt mondják erre, hogy minden nap adj valakinek valamit, mert minden nap van valaki, aki szegényebb nálad. Na most, ha minden nap adta egy hónapban egyszer, akkor igen, mindig van, aki szegényebb nálad. Meg fogod találni. Mert azt is olvastam abban a könyvben, hogy odafizeld a 10, ahonnan a spirituális fejlődésedet kapod. Most tök mindegy, hogy kitűnnek vagy sem. Én azt mondom, hogy Ura Évától kapom a spirituális fejlődést, de ő is kapta valahonnan, tehát mi az a szervezet, vagy menjek vissza a református egyházhoz, vagy nézzem meg azt, hogy leteszted az univerzum, hogy minden koldus szemében felfedezem el a földre szállt angyalt, aki tesztel engem, hogy adok el. Koldusokban most itt és most Budapesten nem menjünk bele, mert a fele az lefizetett ember azért, hogy legyen jó kis koldus, és igen, jó embereknek van bevételük, de egyébként tudok olyanokról is, akik viszont nem. Hogy ennek mi a módja, én azt gondolom, hogy ha ebben te valóban választ akarsz kapni, akkor pont akkor és pont ott meg fogod kapni. Mert itt most már nem csinálsz más, mert a lényegét megértetted, most már hogy konkrétan kinek szeretnél fizetni. Igen, tudod, tipikus német csavi probléma, mindig visszakérdez a konkrétumra. Jó, de így értem, mert hoztam egy döntést, és azt mondtam, hogy oké, érdekes módon meghoztam a döntést, és már történt pozitív visszacsatolás. Teljesen természetes abban a pillanatban, hogy adsz, abban a pillanatban elfogadtad az univerzum azon törvényét, és itt nem szabad, és nagyon-nagyon sokan hibájába esnek, itt nem szabad beleadni, meg először várok, majd aztán adok, nem. Amikor ez a pohár tele van vízzel, akkor, és csúrlik tele van, akkor arra egyetlen egy szettet nem lehet belerakni, hiszen akkor kibújja. Ahhoz, hogy én új dolgokat tudjak kapni, ahhoz ki kell belőle önteni. Ahhoz, hogy én idejövök, és elmondom nektek azokat a gondolataimat, vagy kérdések alapján gondolataimat, hogy bennek vannak, mert nagy valószínűséggel azért történik, mert vágyom egy új tudásra, egy másfajta típusú tudásra, tehát adok belőle, és ezáltal én kapok. Ugyanígy működik a pénztárcával is, és a bankszámlával is. Tehát, hogy én valakinek adok, és itt most arra kell gondolni, hogy nem arról beszélek, hogy milliárdokat, hanem valakinek adok valamennyit. A papság régen ezt a 10-ben, azelőtt meg még a 9 is volt, ugye az egyik a császárnak ment, a másik a papságra. Azért állapította meg, mert ugyanakkor, ha adsz, akkor ne légy kiszerű. Kiszerű. Tehát ne légy kiszerű. Hanem ha azt mondod, hogy te egy hónapban, mit tudom én, keresel 150 000 forintot, most ex-has mondtam egy összeget, akkor abból 15 000 forintot igenis tessék odaadni annak, akinek. És hogyha ez nem forintban nyilvánul meg, hanem azt mondod, hogy bemész egy boltba, és veszel egy ilyen élelmiszert, és az első hajléktalan, aki alszik a padon, hogy leteszek meg egy bárkányú étvágyat, akkor abban is nagyon sokat tettél. Javasolhatnám, hogy ital ne legyen benne, mert arra valahogy a hajléktalanoknak mindig van pénzük.
És ugyanezt működik egyébként a 9-es. Tehát mindenben, amiben fel szeretnétek pörögni, amiben többet szeretnétek, abból adni kell. Ha olyan munkád van, amit nem szeretsz csinálni, akkor köszönj meg, légy hálás, és nézd ezért a munkáért, és nézd végig azt, hogy mi az, ami miatt még itt vagy, milyen tanítást nem tanultál még meg, és abban a pillanatban változni fog. Mert abban a pillanatban, hogy hálás vagy valamiért, abban a pillanatban beindítottál egy energiaáramlás. Először vagyok hálás, aztán kapni az ajándékait. Mit jelent hálásnak lenni? Megköszönni, és megadni a kellő tiszteletet neki. Nagyjából ennyi. Ezzel gondolom, hogy megint egyszerű egy dolog. Nekem ennyi. Én is így gondolom, csak akartam visszajelni. Van-e még kérdés? Na, fogalmaz. Lehet, meddig lehet kérdezni kell. Fogalmaz, azt sem tudom, mennyi idő van. Egy ilyen téridő dimenzión kívül vagyok. Teljesen elvezítve. De a teremben amúgy is azt mondom. Igen. Ezek szerint hiába idősebbek a szüleink, most egy spirituális oldalon nézem, egyáltalán nem jelenti azt, hogy fejlettebbek. Nem. Sőt. Bármilyen szinten. Nem sőt, ne söptöz. Ne söptöz. Az, hogy valaki milyen szintű lélekfejlettségi szinten van, az nagyon-nagyon sok minden befolyásolja. Tehát az, hogy a szüleid esetben nincsenek olyan fejlettségi szinten, mint mondjuk te, ez előfordul. Egy dolgot viszont ne felejts el, és soha ne felejtsétek el, hogy mégis őket választottátok szülőnek, és mégis őket választottátok első számú mesternek és tanítónak. És ez nem véletlen. Valamit meg kell tanulni tőlük. Akkor lehetséges-e az, Nyugodtan, hogy az ő negatív példájukból, vagy bármilyen negatív tulajdonságokból, negatív életvitelükből, vagy bármiből, azt azért élünk velük együtt, hogy abból valami olyat tanuljunk meg, amivel mi már változtatunk meg valami saját. Lehetséges. Jó, kérdezek egy másikat, szerintem. De hát, hogy nincs türelmed ahhoz, hogy ő befejezte a kérdést. Azt hittem, de befejezte. Igen, ráéreztem. Úgy érzem, most nekem egy coming out-nak itt a lényege. De tök egyszerű, én elvettem egy embernek az életét, nem direkt volt, vagy ha úgy tetszük leszületés szempontjából, akkor direkt volt. Nem ez a központi kérdés, viszont nekem édesanyám korábban meghalt, és ennek a balesetnek a következtében én haza kellett, hogy költözzek a szülői házba. És a szülői házba, hát egy évvel korábban egy olyan hölgy költözött be, akivel mi soha nem voltunk jóban, de elfogadtam, mint az édesapám új párját, és ő neki viszont az édesanyja halt meg ugyanolyan körülmények között, mint amilyen körülmények között én vettem egy embernek az életét. És tehát, hogy ugyanúgy, mint az, hogy egyrészt az édesanyám meghalt, tehát azt ugyanúgy én választottam ezt a hölgyet, vagy ezt már az édesapám választotta nekem. Tehát, hogy van-e valami ilyen jellegű összefüggés? Mert ugye itt már azért ennél jóval bonyolódik a helyzet. Igen, itt már nagyon bonyolódik. Tudomásul kell venni, hogy az ember mindig hoz magával egyfajta tanulnivalót. Az, hogy milyen családban születik be, az általában egy családi tanulnivaló, vagy családi karma. Milyen nemzethez, az általában egy nemzet, és így tovább, és így tovább. Tehát az, hogy ezek az emberek itt és most így vannak együtt, akár egy családon belül, akár így a csoport együtt, akár stb., ez soha nem véletlen. Mindig azért, mert tanulni valunk van egymástól, mindig azért, mert vonzuk, azért, mert az ő életvitelük, az ő gondolkodásuk, az ő szokás rendszerükön keresztül van vele dolgunk, vagy van nekünk fejlődési lehetőségünk. Viszont ebben a helyzetben én pont azt érzem, hogy én adom neki a fejlődést. Csak ez abból jutott. Nem teljesen mindegy? De teljesen mindegy, csak hogy ez is egyfajta visszaigazolás szerintem a te kérdésedről. Létezik az, hogy emberek magasabb szinten vannak, mint mondjuk egy szülő vagy egy póc. De nevetni fogsz, én rengeteget tanulok egy bácsitól, aki Békásmegyeren élek, most ebben a másodpercben, és ott elég régóta egy padon alszik. Egy rendszeresen viszek neki ételt, meg karácsonykor vittem meg cigit, meg nem tudom micsoda. Rengeteget tanulok tőle. Ez az ember egyébként fizikatanár volt valamikor, aztán jól összevesznek a a feleség, kisebb, stb. Tehát van egy elég érdekes élettörténet. A 30 éves korában, amikor elkezdett tanulni, akkor azt mondta, hogy ő nem fog
Ma ott tart, hogy semmilyen nincs, azon az egy kabáton, drágon és kis nagyon szakon kívül, amivel közlekedik. Egy olyan hihetetlen mély életbölcsesség van benne. Egy olyan hihetetlen mély szeretet és elfogadás, de azt mondtam, hogy érdemes lenne nagyon-nagyon sok embernek tanulni ettől. Hát az, hogy mikor te azt mondod, hogy hát azért én sokkal magasabb szinten vagyok, hát egyértelműen én adok, nem biztos vagy? Ebben a vonatkozásban igen. Mármint, hogy ebben a témakörben, amiről most beszélek, ebben igen. De ahogy ő mondta, hogy ő úgy fogalmazálta, hogy a legnagyobb büntetés az lenne nekem, ugye a balesetemből kifolyólag, hogyha az ő utasításaira cselekednék az életben. Tehát ha úgy vesszük, akkor az emögött lévő üzenetet, meg a szándékot, azt lehetjük úgy is, hogy ő tanít engem. Én azt gondolom, hogy mindannyian tanítjuk a másikat. Egész egyszerűen azért, mert amint aztán is játszottuk, egymástól képei vagyunk. És nem véletlen, hogy pont az az ember, pont akkor és pont így jön szembe, hozzá kell tegyem, hogy minden esemény és minden ember úgy kerül az életedbe, hogy te magad vonzod hozzá. Nem küldik. És ez fordítva is így van. Természetesen. Richardban. Nagyon jó, imádom. Én is. Illúzió. Illúzió. Onnan egy kedvenc mondatom. Van-e még valakinek valamiféle kérdés, amit nem válaszoltam? Ha még lehet, akkor majd jut eszembe még. Oké. Jó. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Én azt gondolom, hogy egy jót beszélgettünk. Ha ti más gondoltak, akkor ezt szabad elmondani.